3, 2, 1, indulhat. Várjál. Nem abba foglalkozol. Itt rá se ráncs, ha nincs User in your channel started üvegbetét. Buddy was Fáradt kicked out of your channel. Buddy éjszakán, joined your channel. ha nem kell tökölni. Buddy was kicked out of your Ruhelyet channel. jó Your channel. lesz majd dakölni. Buddy was kicked out of your Hal a channel. föld, piál a minden, piál a minden. Nem mondod. Minden. Vagy ma abban már fáj a fejem, gyerek. Piál a föld, piál ma minden, piába vedelik a szezt, itt mindenféle szinten, az űrge nem iszik, ó, azt megjöntik, mert olyan űrge nem is kell, ki nem iszik, száraz sörös üveg van az utcán szerte szét. Rá se ráncs, ha nincs üvegbetét. Ra fáradt éjszakán, ha nem kell tökölni. Ruhelyet jó lesz majd a kölni. Ja, piál a föld, nem iszik, ha kiantik, mert olyan űrge nem is el. Elviszik. Gyoma FM, a rádió. Piál a föld, piál a minden. Piába vedelik a szezt itt mindenféle szinten. Csak az űrge nem iszik. Ott azt kijöntik, mert olyan űrge nem is kell, ki nem is. Hey, wake up! Száraz sörös üveg van az utcán szerte szét. Rá se ráncs, ha nincs üvegbetét. Fáradt éjszakán, ha nem kell tökölni, rum helyett ma jó lesz majd kölni. Ja. Ürgen nem iszik, ha kijöntik, olyan ürgen nem is kell, ki nem